A zsidó vallást, a kereszténységet és az iszlámot szokás ábrahámi vallásoknak is nevezni, ugyanis ezek szent könyveiben Ábrahám ősatyaként, a vallás alapítójaként jelenik meg. Ő még a népek kialakulása előtt kötött szövetséget Istennel, amely szerint Ábrahám és népe egyedül őt fogadja el, cserébe Isten gondoskodik róla, és a nemzedékét meg sokasítja. Nem csak közös eredetük, de a teológiai hasonlóságaik miatt sorolják a zsidó vallást, a kereszténységet és az iszlámot egy csoportba. Az ábrahámi vallások világnézete szerint az emberiség története a teremtéssel Isten akaratából indult el, és szükségszerűen el kell jönnie a világ végének is. Az ember a teremtett világban megkülönböztetett helyet foglal el, sorsa egyszeri és megismételhetetlen. A világ vége előtt, az utolsó ítélet napján a holtak majd feltámadnak, és ekkor az életük jó vagy rossz cselekedetei alapján Isten megítéli az embereket. A vallások közös vonása még az a hit, hogy a gonoszság végső legyőzésével a jók örökké fognak élni. Az iszlám kezdettől fogva úgy tartja önmagáról, hogy a zsidó vallás és a kereszténység folytatásaként a legmagasabb rendű és végleges formája a három vallás által imádott egyazon Isten elfogadásának. Az iszlám egy arab kifejezés, amelynek jelentése az Isten iránti odaadás, megbékélés Isten akaratával. A legfiatalabb világvallás, melynek hívőit muszlimoknak vagy muzulmánoknak hívjuk, a 7. században alakult ki Arábiában. Az itt élő különböző etnikumú, de közös nyelvű lakosságot már az ókori görögök és a rómaiak is arabnak nevezték. Az Ószövetség szerint az arabok ősatja Izmael, aki Ábrahám egyik szolgálójától született, és akivel kapcsolatban Isten azt az ígéretet tette Ábrahámnak, hogy fiából nép fog kerekedni. A 7. században az Arábiát lakó arabok zöme ló- és tevetenyésztésből élő nomád beduin volt, akiknek törzsei a száraz, sivatagos területeken egymás ellen harcoltak az életet adó vízért, az oázisok birtoklásáért és az állataikért. Az arabok kisebb része közvetítő kereskedelemmel foglalkozott. Ezt azt tette lehetővé, hogy Arábián át haladtak az Egyiptomot Indiával összekötő nagyobb kereskedelmi útvonalak, amelyeket összefoglaló néven Tömjén útnak neveztek. Azonban a közös nyelv ellenére sem alakult ki politikai egység az arabok között, és fejlettebb városi élet is csupán a félsziget termékeny peremén és a legfontosabb kereskedelmi utak mellett bontakozott ki. A városok közül a legjelentősebb Mekka és Jatrib volt. Az arabok szellemi életét a törzsi összetartozástudat határozta meg, amely leginkább az ősök tiszteletében, a törzsi szokások ápolásában és a vérbosszú kötelezettségében nyilvánult meg. A vallás másodlagos volt az itteni emberek számára, és több férfi és női istenség tiszteletéből állt, akiket kőből és fából készült szimbólumokkal ábrázoltak. Az iszlám előtt már híres zarándokhely volt a mekkai Kába szentély, egy kocka alakú építmény, amelynek falába szentkövek voltak beépítve, köztük a leghíresebb egy fekete kő néven ismert meteorit. Arábia lakossága tehát politikailag tagolt, kulturális és vallási értelemben pedig sokszínű volt, amíg a 7. században fel nem tűnt egy olyan ember, aki a 40. életévéig maga sem tudta, milyen világtörténelmi szerepre rendelte a sors. Ő volt a Mekkából származó Mohamed. Mohamed 570 körül született, szülei váratlan halála miatt korán árvaságra jutott, és a nagybátyja nevelte. Iskoláztatásával nem törődtek, így írni és olvasni soha nem tanult meg, de kortársai közül korán kitűnt éles eszével, őszintességével és békés természetével. Ifjú korában pásztorként segítette a befogadó családja megélhetését, majd később tevehajcsárként egy vagyonos kereskedő özvegy szolgálatába lépett. Az asszony előbb bizalmi állásba tette, majd mivel megtetszett neki a férfi, indítványozta neki, hogy vegye feleségül. Mohamed az ajánlatot elfogadta, és a 15 évnyi korkülönbség ellenére boldog házasságban élt feleségével, akitől 2 korán elhunyt fia és 4 lánya született. A házassága révén gazdag kereskedő lett, és sikeres üzleti utakat tett, így módja nyílt arra, hogy utazásai során megismerkedjen a környező népek kultúrájával és hitével. Idővel egyre visszahúzódóbb, elmélkedő emberré vált, aki anyagi függetlenségét arra használta fel, hogy vallási problémákkal foglalkozzon, és böjtel, valamint lelki gyakorlatokkal magányosan törekedjen a megismerésre. Amikor 40 éves lett, egy Mekka közelében lévő barlangba vonult el, ahol Gábriel arkangyal jelent meg előtte, és tudatta vele, hogy Isten prófétájának választotta ki.
Az isteni kinyilatkoztatás hatására Mohamed megkezdte gondolatainak hirdetését, amit kezdetben a mekkaiak csekély lelkesedéssel fogadtak, így eleinte csak a legszűkebb családi körben talált követőkre. Az első muszlimok, a felesége, a leányai, a nevelt fia Ali és a barátai kereskedőtársai voltak. A látomást követő első 12 évben átütő sikert Mekkában nem tudott elérni, ezért felesége halála után elhatározta, hogy Jatrib városába vándorol. 622-ben követőivel itt telepedett le. Ezt az eseményt, a hijrát később az iszlám időszámítás kezdetének jelölték ki, Jatribot pedig Medina an-Nabinak, a próféta városának nevezték el. A Medinába való átköltözés új, mélyreható változást jelentett Mohamed életében, aki életvidám kereskedőből elmélkedő gondolkodó lett, most pedig tekintélyét kihasználva a város vitathatatlan politikai vezetőjévé vált. A Mohamed által irányított Medina évekig tartó váltakozó sikerű harcot vívott Mekkával, amelyet 630-ban békekötés zárt le. Mohamed megegyezett a mekkai előkelőkkel, és ígéretet tett arra, hogy a városnak nagy hasznot hajtó Kába kultuszt fenntartja. A szentét saját tanításában is kiemelt kultuszközponttá tette, a fekete követ Ábrahám ajándékának nevezte, és elrendelte, hogy az Istenhez szóló imák iránya ez legyen. A vallásalapító Mekka elfoglalása után 2 évvel elhunyt, de azon túl, hogy a perzsa és bizánci uralkodókhoz követeket küldött, hogy vegyék fel az iszlámot, az örökségének átadásáról és további célokról nem rendelkezett. Mohamed halála nem állította meg az iszlám terjedését, ami Arábián túli hódításokkal kapcsolódott össze. A próféta még életben lévő társai és követői legfőbb feladatuknak tekintették az iszlám hit védelmezését és további terjesztését. A Mohamed utáni időkben a legfontosabb személy a kalifa lett, aki a próféta utóda, a Korán első értelmezője, egy személyben bíró és hadvezér is volt. Az arab törzsek közül néhány függetlenedni akart, de a kalifák határozott fellépése után a lázadások megszűntek. Ezután az egyesített arab seregek több csatában legyőzték a kor leghatalmasabb államait, Perzsiát és Bizáncot. A győztes csaták után pedig elfoglalhatták a védtelenül maradt Palesztinát, Szíriát, Egyiptomot és Észak-Afrikát. 711-ben Észak-Afrikából átkeltek Európába is, és az Ibériai félszigeten legyőzték a nyugati gótokat, sőt a Pireneusokon átkelve a mai Franciaország területére is betörtek. Az Ibériai félszigeten ezután több mint 700 évig tartó arab uralom vette kezdetét. Az iszlám térhódítása a következő századokban lassabban folyt, de töretlenül zajlott. A mai Törökország területét, Anatóliát a szeldzsuk törökök a 11. század végén hajtották uralmuk alá, a Balkánra pedig az Oszmán Birodalommal érkezett meg az iszlám a 14. században. India felé a 10. század végén a hódító szándékú afgán törzsi vezetők kezdték elterjeszteni az iszlámot. A maláj és indonéz térségbe, hasonlóan Fekete-Afrikához kereskedők vitték az iszlámot, és csak a 16. század végére vált a térség domináns vallásává. Mivel Mohamed tanításai, amit a Koránban rögzítettek, nem terjednek ki az élet minden területére, szükség volt azok kiegészítésére. Ezek voltak a Mohamed tetteiről, a Koránból kimaradt mondatairól szóló tanítások, amit hagyománynak, vagyis szunnának neveznek. Az iszlám legnagyobb irányzata a szunnitáké, ők a Korán mellett kötelező érvényűnek tartják ezeket, és az iszlám közösség által később elfogadott hagyományokat is. Velük szemben helyezkednek el a kisebbségben lévő síták, az Ali pártját követők, akik nem ismerik el a Mohamedet követő kalifák irányításával létrehozott hagyományt, vagyis a szunna döntő részét, csak azt, amely a próféta közvetlen leszármazottaira vonatkozik. Az iszlám szigorú monoteizmust hirdet, központi gondolata az Isten egyedülvalósága. Az Allah szó konkrét jelentése az Isten, minden dolog teremtője és a világegyetem mindenható irányítója. Az iszlám rendszerében Allah kinyilatkoztatásait próféták közvetítették az emberek felé. A prófétákat Ádámtól Ábrahámon, Mózesen át Jézusig az iszlámban egyenrangúnak tekintik. Mohamed a próféták pecsétje, az az Isten utolsó küldöttje, aki az Ó és Új Szövetség után legtisztábban tolmácsolta az emberiség számára Isten üzenetét, a Koránt. A Korán az iszlám elsődleges és legfontosabb forrása, szent könyv, amit Isten szavának tartanak. 114 szúrából, vagyis fejezetből áll, és röviddel Mohamed halála után állították össze. A Mohamed által alapított vallás 5 legfontosabb hittételét,
Az iszlám 5 oszlopának is nevezik. Ezeket az előírásokat minden hithű muszlimnak követnie kell. Az első pillér a hitvallás, amely kimondja, hogy csak egyetlen Isten létezik, Allah, és Mohamed az ő profétája. A második követelmény a napi 5-szöri imádkozás arccal a mekkai Kába szentély felé, hajnalban, délben, kora délután, alkonyatkor és éjszaka. Az iszlám világban az imádkozást az Istennel való személyes érintkezésként fogják fel, amely hódolatot és hálát fejez ki. A harmadik kötelesség a kötelező alamizsna megfizetése, ami a rászoruló hívők támogatására szolgál. Ez alapvető jelentőségű, de csak azoknak kötelező, akik anyagilag megengedhetik maguknak. A negyedik előírás az év 9. hónapján tartott Ramadán havi böjtölés, ilyenkor napkeltétől napnyugtáig tilos enni, inni és dohányozni. Az iszlám ilyenkor azt is megköveteli, hogy a hívők fordítsanak nagyobb figyelmet a próféta tanításainak betartására, például tartózkodjanak az erőszak minden formájától, a dühtől, az irigységtől, a kapzsiságtól, az illetlen beszédtől és a pletykálástól is. Végül a vallás utolsó oszlopa az ősi arab szokásokra épülő Mekkába történő zarándoklat, a hadzs, amelyet minden egészséges muszlimnak élete során legalább egyszer teljesítenie kell. Sokat emlegetett muszlim kötelezettség az iszlám általános védelmezése, a dzsihád. A szó viszont a közhiedelemmel ellentétben nem fegyveres harcot vagy szent háborút jelent, hanem az Isten útját követő erőfeszítést. A muszlim vallástudósok ezért különbséget tesznek a dzsihád belső és külső formái között. A befelé irányuló küzdelem az, amely az ember saját gonoszsága, rossz szokásai ellen irányul. A dzsihád kifelé irányuló látványos formája pedig lehet a környezet iránti türelmesség és példamutatás, a szóval vagy írással kifejtett küzdelem, vagy a vagyonnal és a fegyverrel zajló erőfeszítés. Az iszlámban a közös imádkozás helyisége a mecset, közülük azokat, amelyek a péntekdéli istentisztelet helyszínéül szolgálnak, nagy mecsetnek, arab nyelven dzsáminak hívják. A mecsethez épített, esetleg különálló, nyúlánk, felfelé elkeskenyedő torony, a minaret, amelynek erkélyéről a müezzin naponta 5-ször, meghatározott időpontokban imára szólítja fel a hívőket. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!